Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett kedvessel, mi van azzal a személlyel, aki a szigetekben van, mit lehet róla tudni, hogy van ő, hol van ő, mind gondolkodik, mind agyal, eszébe juttok-e, és érez-e valamit még irántatok, úgyhogy lássuk, mit tudhatunk meg erről a szeretett személyről. Ez most a kérdésünk, ehhez várjuk a válaszokat. Az első lapoknál azt láttam, vagy azt gondoltam, hogy ilyen anyagi akadályok vannak, amelyek őt akadályozzák, de látom, hogy nem csak anyagiak, hanem valójában ő úgy éli meg a jelenlegi szituációját, hogy őt minden akadályozza, az ő saját gondolatai, az egész világ tulajdonképpen, mert anyagilag sem úgy mennek a dolgok, ahogy ő szeretné, a gondolkodásával is problémák vannak, illetve lehetséges, hogy olyan zavar is van mondjuk a fejében, pillanatnyilag, hogy mi az, ami számára fontos egy kapcsolatban, mi az, amitől egy kapcsolat olyan, ami ilyennek lennie kell. És lehet, hogy ebben vannak nézőpontbeli változásai. Na de megnézzük, hogy mit jelent itt a kevés pénz. Mit tudhatunk meg arról bővebbet? Mi ez a nagy zavarodás, nagy keveredés a fejében? Lehetséges, hogy neki volt egy elképzelése a múltban arról, hogy mi a szerelem. Volt egy olyan elgondolása, hogy volt egy barátnője, és akkor azt érezte, hogy ő vele szerelmes, vagy hogy őt szereti. És aztán esetleg volt más valaki, akit megint csak szeretett, csak másképp, és olyan most, minthogyha ez teljesen elbizonytalanodna, hogy most akkor azokat szerettem, vagy nem szerettem, vagy az a minta, amit én a múltban szeretetként láttam, vagy eldöntöttem így magamban, hogy akkor az valójában miről szól. Mert itt azt látszik, hogy itt az ő kétségbeesett állapotát, ahol azt, hogy semmi nem jó, az tulajdonképpen az érzelmeknek a megfogalmazhatatlansága jelenti, és ugye általában nem lehet megfogalmazni, de azt, hogy most a régiek a jók-e, amit ő régen gondolt annak az érzésnek, vagy amit újabban tapasztal, szóval, hogy itt valamilyen nagy különbség van a régi gondolatai és az új gondolatai között is, és nem tudja, hogy mi az, amit hagyjon hátra, vagy mi az igaz. Amíg itt megkérdezem itt az állandóságot. Hát igen, tehát hogy mi a kapcsolat értéke? Az, amit ő próbál megfogalmazni magának, hogy mitől értékes egy kapcsolat. Mit jelent egy kapcsolatban az érték az ő számára? És ez lehet, hogy egy nagyon furcsa elgondolás, hogy mitől értékes a kapcsolat. Szerintem mindenkiben felmerül ez a kérdés egy idő után, főleg azért, mert amikor az ember tínédzser, hát akkor maga az érzés, amikor úgy szerelmesnek érzi magát az ember, akkor a kapcsolatot gyakorlatilag azért jönnek létre a kapcsolatok. Aztán utána, később már, amikor valóban párt keres, akkor meg az a kapcsolat értéke, hogy mondjuk azzal a személlyel
mennyire tudunk jól kijönni a mindennapokban. Előtte ugye inkább csak a maga az érzés volt a fontos, aztán később ehhez társult az is, hogy most el tudjuk-e egymást viselni. Aztán még ehhez majd az is jön, hogy hát mondjuk szülőként vele hogyan tudok együtt lenni. Azután, amikor már összeházasodtak, akkor megint csak az, hogy hogyan tudunk gyarapodni, hogyan tudunk biztosítani. Tehát ilyen mindig változó az, hogy a kapcsolat értékét mi határozza meg. És ez mind attól függ egyébként, hogy milyen tudatállapotban vagyunk, tehát a fejlődésünk, a szellemi-lelki fejlődésünk hol tart. És ez mindenkinél egy természetes folyamat, mint ahogy az is, hogy egy bizonyos kor után felülvizsgáljuk az életünknek a korábbi gondolatait, és időnként azt kellene mondani, hogy hát az ott akkor helye volt, de most már idejét múlt gondolat. És azt is időnként célszerű lenne beismerni, hogy valamit én ott nagyon félrenéztem, nagyon benéztem, és ezt így el kellene ismerni. De ezt éppen nem tesszük meg. A legtöbb esetben a problémák ebből adódnak, hogy nem tesszük meg. Vagy ha megtesszük, akkor azt mondjuk, hogy benéztem, de már annyi energiát fektettem bele, hogy azt sajnálom. És nem dobom ki az ablakon, hanem inkább szenvedek tovább. Na ezért vannak azok a maratoni kapcsolódások, ahol aztán ölik egymást, már úgy értem, hogy állandó veszekedés van, mindenbe belekötnek egymásba, szörnyű életet élnek, csak azért, mert már sajnálják azt elveszíteni, amit energiát beletettek, és itt ennek a lenyomatát látom. Azt nem tudom, hogy ő mennyire mélyen megy ebbe bele, de az biztos, hogy ha ilyen jellegű revidiálás, ilyen jellegű felülvizsgálat megy végbe benne, gondolati szinten, méghozzá az érzések tekintetében, illetve a kapcsolatok tekintetében van benne egy ilyen átgondolja és újraértelmezi ezeket a dolgokat. Na hát akkor azt nézzük meg, hogy akkor ebben az egész folyamatban milyen részed van neked. Úgyhogy a kérdésem az, hogy ez a szeretet kedves, mit gondol a nézővel kapcsolatban, milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatosan? Milyen gondolatai vannak ennek a szeretett személynek a nézővel kapcsolatban? Mit gondol róla, vagy mit gondol, ha rágondol, ha eszébe jut? Hát én azt hiszem, hogy ennek, amit az előbb elmondtam, hogy benne milyen kétségek és vannak, és hogy az egész eddigi dolgaiban elbizonytalanodott, hát ez valahogyan hozzád köthető, legalábbis ő hozzád köti. Vagy azért köti hozzád, mert te mutattál neki egy más mintát, egy másfajta érzést, amit ő most kezd megérteni, és kezdi őt ez átformálni, átgondolni. Ezzel kapcsolatosan készítettem egy videót, hogy mit tegyek, hogyha a másik nem akar meghallgatni. És pontosan abban mondom el ezeket, hogy nem tudunk semmit tenni, viszont a magunkon tudunk dolgozni, és el tudjuk érni ezt az állapotot, amikor nem kell nekünk direkt megmondani azt, hogy ő mit csináljon. Nem kell nekünk direkt módon az értésére adni, hogy most ő olyan kapcsolatban van, ami számára kedvezőtlen. Azért nem, mert nem érti meg. Viszont beszélhetünk arról, hogy mi mit szeretnénk, beszélhetünk arról, hogy mi hogyan éljük meg például a kapcsolatot vele,
hogy bennünk milyen érzéseket kelt, és hogy mitől jó érzés, amikor vele vagyunk, mert amit abban a másik videóban mondok, hogyha azt elkezditek csinálni, akkor egyszer csak ez a szeretett személy elér erre a pontra. És most nem tudom, hogy kinek a kedveséről beszélek itt, tehát kinek az energiája van itt, nem mindenkié lehet, de akinek itt van, az láthatóan ő elért egy olyan pontra, hogy megérintette a ti lényetekből ez a valami, hogy ő elkezdjen gondolkodni, hogy mi a számára az érzés, hogy mit jelent számára egy párkapcsolat, mitől szerencsés egy kapcsolat, mitől jó egy kapcsolat. És ezek nagyon fontos kérdések, amit, mint ahogy az előbb példaként elmondtam, hát fiatalkorban teljesen más gondolunk, és hajlamosak vagyunk beleragadni abba az álláspontba, hogy akkor jó a kapcsolat, hogyha, és akkor bármi, amit korábban gondoltunk, de hát most úgy látszik, hogy ő a te ösztökélésedre, vagy a te inspirálásod hatására elkezdett ezen gondolkodni. Mert láthatóan itt megint az jött ki, hogy elbizonytalanodott az érzések tengerében. Lássuk a bírót, hogy mit tudhatunk meg róla. Igen, azt mutatják a lapok, hogy ő magában mélyedt, és számba vette azokat, amit veszített az életében, azokat, hogy mit veszített azáltal, hogy ő nem volt őszinte magához, gyakran választotta azt az utat, hogy nem néz szembe a tényekkel, nem néz szembe a dolgokkal, hanem hagyja, hogy megmondják mások neki, hogy mi a jó és mi a szép, és hogy az úgy jó lesz, tehát ne aggódjál, majd kialakulnak a dolgok, meg hát ezt most ki kell bírni, mert majd a gyerekek miatt, a mama miatt, akárki miatt. Szóval, hogy így ezeknek a mondásoknak egyszerűen elveszett az értékük, és miközben ő így magába gondolkodott, és ezt követően jutott arra, hogy most így mindent át akar értékelni. Na, most megnézzük akkor azt, hogy mit jelent itt az üzenet. Valakiknél esetleg a beszélgetések közben elhangozhattak olyanok is, hogy például, hogy nekem nagyon rossz érzés az, hogyha téged szenvedni látlak, és úgy látom, hogy szenvedsz is, és valahogyan én ezt nagyon rosszul élem meg, de én nem akarom egyrészt látni a szenvedésedet, másrészt pedig örülnék, ha tudnék tenni valamit érted, és akkor ez lehet, hogy őt elgondolkodtatta, hogy te látod az ő szenvedését, te szeretnél rajta változtatni, és ez nem azt jelenti, hogy újra és újra el kell mondani, hogyha volt egyszer egy ilyen beszélgetés, hanem elég a bogarat elültetni a fülébe, mert ha túl sokszor mondjuk ezeket a dolgokat, akkor az visszaüt, akkor az már nyomulásnak hat. De ha egyszer elültetted a fülében, és ő neki beindulnak ezek a bizonytalansági dolgok, vagy jön hozzá egy másik esemény, mert az égiek rásegítenek neked erre a dologra, erre a mondókádra, akkor ő bizony elkezd itt ezen gondolkodni, és azt látom, hogy itt nálatok lehetett egy ilyen kommunikáció, ami szöget ütött a fejében, tehát elbizonytalanította őt, és most ebből kiindulva elkezd gondolkodni. Jó, megnézzük azért, hogy mit érez irántad, bár valószínűleg nem közömbös, hogyha itt ilyen nagy hangsúlyt kap az érzelmek, és ráadásul hozzád köthető érzelmek. Úgyhogy lássuk a kérdés akkor az, hogy
ez a szeretet kedves, mit érez a néző iránt, milyen érzései vannak, mit érez iránta, milyen érzései vannak. Ó, hát ezekre, ha csak így ránézek, akkor azt mondom, hogy ez aztán semmit nem érez irántad. Ha magában néz, csak rosszat lát, de hiába csinál bármit, mindent ilyen veszteségnek él meg, akármilyen jó dolgok történnek vele, ő csak szörnyűségeket lát. Igaz, hogy szeretné ettől megszabadulni, de pillanatnyilag nem tud. Szóval, hogy ezt így, ha elmondom neked, akkor ez így nem túl jó. De az előzőeket is látva, azt hiszem nem ez a valóság, hanem megnézzük akkor az özvegyférfit, hogy mi az valóság. Mi az, amit ő valójában érez a néző iránt. Ő is szeretett volna jönni. Itt megint kijön az, hogy fontos megbeszéléseitek vannak, és az ő érzéseiben nagy hangsúlyt kapnak, meg az is, hogy a találkozásokkor tudtok-e, illetve hogyan beszéltek egymással. Úgyhogy nagyon fontos ez, hogy hogy szép legyen ott a kommunikáció, és olyan módon értem ezt a szép legyen, hogy nem ilyen mézes-mázos, meg ilyen nyálas, hanem hogy így ez a női kommunikáció jöjjön be, hogy a nőknek az a sajátossága, hogy ők az érzésekről beszélnek, és a nőknek, meg hát általában véve is, nem a másik embernek a viselkedését minősítjük, meg ítélkezünk felette, hanem azt tudjuk elmondani, hogy bennünket hogyan érint. Megéljük, de nem erről beszélünk. És itt ezt lenne célszerű megtanulni, hogy arról beszéljünk, hogy nagyon rosszul érzem magam, meg sírhatnék onnan, hogyha ilyet hallok, vagy ha te ezt mondod nekem, vagy ha ezt csinált, vagy a múltkor, amikor ezt csináltad, akkor úgy éreztem magamat. És nem azt mondom neki, hogy te ezt rosszul csináltad, hanem azt mondom, hogy én így éreztem magamat. Aztán, hogy ezzel mit kezdő, hát azt nem tudni, mert ugye egyik ezt, másik azt, de a legtöbb férfi, vagy a legtöbb társ ilyenkor azért elkezdi magát vizsgálni, hogy neki milyen szerepe volt abban, hogy te rosszul érezted magad. Ha nem te kezdi el, akkor őt nem érdekled. Akkor azért ez arra is jó, hogy hamar kiderül, hogyha ő ezzel nem törődik, vagy azt mondja, hogy nem érdekel, hogy te hogy érezted magad, akkor az akármennyire is úgy érzed, hogy te szereted ezt az illetőt, ő semmibe vesz, és még minél előbb váltasz irányt, annál kevesebb fájdalmat kell majd megélned, még ha most esetleg nagyon nehéz is. Mert itt most azt látom, hogy ő például igenis elgondolkodik azokon a találkozásokon, amikor beszélgettetek, vagy amiről beszélgettetek, és ezért is van az, hogy ő nem jól éli meg a dolgait, nem jó érzések keverednek benne. Na most nézzük a betegséget. Itt megint ez a sok gondolat. És a sok gondolat az, hogy ő mihez legyen hűséges, mihez esetleg kihez legyen hűséges, melyik gondolathoz, mi mellett tartson ki. Itt dönteni kell, vagy legalábbis ő úgy érzi, hogy neki döntenie kell, hogy a változás mellett, vagy a kitartás mellett kell döntenie, és akkor nézzük a veszteséget. Mi ez a veszteség itt? Azon is elgondolkozhat veled kapcsolatban, hogy
hogyha veled egy új kezdet létrejönne, akkor, vagy ha ő egy új kezdetet kezdeményezne, inkább így mondom, az nem biztos, hogy téged boldoggá tenne. Sokkal inkább azt tudja elképzelni, hogy és ez a saját önértékelési problémájából eredhet, hogy, hogy neked fájdalmat okozna ezzel, és aztán mégiscsak a különvállás lenne a megoldás a végén tulajdonképpen. Szóval, hogy így az érzéseiben nem az mutatkozik meg, hogy milyen nagy belső érzelmeket keltettél te benne, hanem itt most ugyebár az érzéseket kérdeztük, és ezért is kérdezem így, hogy ezek mind benne vannak érzésileg, bár ő ennek nincsen tudatában szerintem, hogy ez mind a te kommunikációd hatására indult el benne. Ezek ilyen nagyon mélyen benne lévő dolgok, de mindegyik kötődik hozzád, úgyhogy örülj neki, mert ez nagyon jó. Úgyhogy ilyen változásokat indítottál el, mert nagyon fontos az, hogyha szeretünk valakit, akkor nem azért szeretjük, hogy itt legyen velünk, hanem azért szeretjük, hogy ő neki jó legyen. És ez a változás, ez jó neki, még ha fájdalmas is, mert utána, hogyha ezen átmegy, akkor ő egy megújult emberként fog ebből kijönni. Na de nézzük akkor, hogy milyen lesz ez a megújult ember a következő néhány napban, egy hétben, mire számíthat a néző ettől a szeretett kedvestől, mire számíthat a néző tőle. Hát lehetséges, hogy a múlt akadályként tornyosulhat kettőtök között, de úgy látom, hogy ez az akadály őt nem biztos, hogy eltántorítja, mert itt a remény és a szerencse nagyon erősítik egymást, és a szerencse képes ezt a hamisságot is megszépíteni, vagy enyhíteni a hatásán. Na, nézzük az ellenséget. Hát itt leginkább az ellenség a következő időszakban is még az ő gondolatai lesz, nagyon viharos gondolatai lesznek, nagyon mélyen szántó gondolatok, de nagyon viharosak, és ezt ő neki, hát mondjuk így, hogy végig kell menni rajta. Nevezhetik ezt időnként úgy is, hogy a lélek sötét éjszakája, és úgy tapasztaltam meg, úgy láttam én magam, hogy több is van ilyen az embernek, több ilyen sötét éjszaka, mindig amikor egy tudatossági szintet elérünk, ahhoz, hogy a következő szintre tudjunk lépni, ezen a sötétségen keresztül kell mennünk, és ez nem jár fájdalom nélkül, tehát nem megy úgy, hogy nem kell szenvednünk, hanem csak hopp, átlépünk. Hát azt szerintem senkinek nincsen, csak van, akinek könnyebb, van, akinek sokkal nehezebb, sokkal nehezebb. Na, megnézzük itt a hamisságot, hogy a hamisságot, hogy arra mit kapunk, mi ez itt Én nem bánom, hogy ez a sok rossz ide kijött, ugyanis, mint ahogy mondtam, a szerencse meg tudja ezeket lágyítani, ezeket a nehéz energiákat, mint a veszekedés, a fájdalom, a veszteség, tehát, hogy itt ő lehet, hogy közeledni, gondolatban megpróbál közeledni hozzád, lehet, hogy kommunikációban is megpróbál közeledni hozzád, minden esetre ezt szeretné, ebben reménykedik, hogy meg tudja tenni, de azt is látható, hogy ez ő neki nagyon megterhelő lenne, és sok esetben azért előfordulhat, hogy lesz valami
könnyítő körülmény, akár az égiek beavatkozására, mert a szerencse azt is jelenti, hogy a sors kereke fordul, itt ugye nem a kerék van, hanem a bőségszaru, de mégis ez a sors kerékkel is összefügg, úgyhogy lehet, hogy a sors egyfajta beavatkozása azt eredményezi, hogy itt ez a sok nehéz energia végül is valahogy ilyen könnyen megélhetővé válik. Szóval a következő néhány napban lehet számítani valami hirtelen változásra, de az is lehet, hogy minden marad ugyanúgy, mint eddig volt, mert túlságosan, egyeseknél túlságosan magába mélyed és túlságosan haragos lehet mindenre és mindenkire, amiért ő neki ezen keresztül kell menni. Mint ahogy mondtam, mindenki másképp viseli, és ennek hatására lesznek más eredmények. Ettől kollektív, hogy sokféle kimenetel lehetséges. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Köszönöm, ha meghallgatjátok a videómat is, ha megírjátok kommentben, hogy mit gondoltok. Nézzétek meg azt a másik, igazából csak hallgassátok, mert abban nincsen más, csak hallgassátok meg azt a másik videót is, hogy mit lehet tenni. Én határozottan meg vagyok győződve, hogy az a megoldás kulcsa, amiről abban beszélek. Remélem, hogy segít ez nektek, meg az is. És köszönöm, hogyha lájkoltok, feliratkoztok a csatornára, és a hype-olást is. Már kaptam egy visszajelzést, mármint a YouTube-tól, hogy most megjött az első, de még nem látom még mindig az értelmét, úgyhogy kísérletezzünk tovább együtt. Köszönöm, ha ebben segítettek nekem. És amíg nem találkozunk, mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!